A szemlélődő imádság gyökere a Szentírásig nyúlik vissza. A mai napon a Szentírás és a szemlélődő imádság néhány általán fontosabbnak gondolt kapcsolódási pontjára szeretném felhívni a figyelmet. 3 főbb témáról szeretnék beszélni. Először a szüntelen imádságra vonatkozó felhívásról, utána a Szentírás és a csend kapcsolatáról, néhány olyan példát hozva, ami a csenddel, csendes imádsággal összefüggésbe hozható, és aztán pedig Jézus tanítása, prédikációja, imádságos életének a megnyilvánulása, és a csendes imádságnak az összefüggéseiről. A szüntelen imádságra parancsunk is van, törvény, hiszen Pál apostol a Tesszalonikiakhoz írt levelében kifejezetten erre hívja fel a tesszaloniki hívek figyelmét, hogy szüntelenül imádkozzatok. De az evangéliumban is az Úr egyik ige hirdetésében, amikor az igazságtalan bíróról beszél a tanítványoknak, kifejezetten arra hívja az őt követni szándékozó embereket, hogy szüntelenül imádkozzanak. Ez a 2 hely, bár mind a 2 a magyar fordításban a szüntelen szóval adja vissza azt a jelzőt, ami az imádságnak a tartóságára, a megszakítatlanságára vonatkozik, mégis eltérő görög szavakat tartalmaz. Az igazságtalan istentelen bíróról szóló példabeszéd a Lukás 18-ban a pántote görög szót használja, ami a mindig, mindenkor belső tartalmat jelzi, míg a tesszaloniki levélben Pál az adialeiptos, folyamatosan, szüntelenül szót használja. Tulajdonképpen érthető, félreérthetetlen a tartalom, csak a kérdés az, hogy hogyan lehet ezt megvalósítani. Milyen módon történhet az meg, hogy a Krisztus követő ember szüntelenül imádkozzon. Ugye az alapválasz az egyház történelem során folyamatosan az volt, hogy a klerikusok tudnak szüntelenül imádkozni, azok a papok, szerzetesek, akik az egész életüket Istennek a szolgálatára szentelik, nekik, talán csak nekik van lehetőségük arra, hogy ezeket a felhívásokat, ami például a szüntelen imádságra vonatkozik, teljesíteni tudják. Valójában azonban az egyház történet során mindig is volt egy B-terv. Ez a B-terv arra irányult, hogy nem csak a klerikusok, hanem minden Krisztus hívő, Krisztust követni szándékozó ember számára adott lehetőség a szüntelen imádságnak a megvalósítása. Kifejezetten erre hívja fel a figyelmünket a II. Vatikáni zsinat tanítása is, ami egy picit ugyan tágabban értelmezve, de a szüntelen imádságot is bárhol idevehetjük, arra hív minket, hogy fogadjuk el és értsük meg, hogy minden keresztény életszentségre van meghívva. Hogy az életszentségünknek része az is, hogy az életünk teljességét tehetjük imádsággá. Az életünket magát formálhatjuk imádsággá. Ezzel kapcsolatosan érdemes talán akár a zarándok elbeszéléseinek a forgatása, olvasgatása, vagy a kisfilokália, mind a 2 egy kis betekintést ad a Jézus imába, aminek a folytonos mondogatása megalapozhatja azt, hogy a hétköznapi életünk, a napi cselekedeteink közben is az imádság Isten lelke által folyamatosan mozogjon, éljen bennünk, az életünknek a részévé váljék, talán még azt is mondhatnánk, hogy éltető elemünké váljon a szüntelen imádság. Ugye a Jézus ima, az Uram Jézus Krisztus könyörülj rajtamnak a folyamatos mondogatása, az Zarándok elbeszélései című könyv tanulsága szerint kiemelt fontosságú az Isten keresésének ezen az útján. Ez a mi számunkra is nagy segítséget tud nyújtani, ahhoz, hogyha ezen a csendes imádságos úton indulunk el, akkor a Jézus ima egy olyan kapaszkodó, egy olyan alap lehet, ami segíthet bennünket az előrehaladásban. A Biblia és a csend kapcsolatáról ígértem néhány alapvetést.
Mózesről szeretnék először néhány szót mondani. A Kivonulás könyve 33. része tanúsága szerint Mózes szemtől szemben találkozik és beszél Istennel, hozzá beszél Isten, mint a barátjához beszél két ember. Ezért a katekizmus tanúsága szerint a kontemplatív imádság előképének is tekinthető Mózes, és azt, hogy miért tudott Mózes ebbe a lelki alapállásba helyezkedni, a Kivonulás könyvében később olvashatjuk is, azért, mert Mózes alázatos ember volt, a legalázatosabb, aki az Úr színe előtt járt. Tehát az alázatról való tanúságtételünk mi számunkra az is lehet, hogyha ezen a héten is kitartunk a napi 30 perces csendes imádságban. Sámuel első könyvében a gyermek Sámuel álmában hallja meg az Úr hangját, amit nem ismer fel először, és ezért kér segítséget lelki vezetőtől, hogy meghallja, és aztán a meghallás és a megértés is társul egymáshoz, úgy válaszol, hogy szólj Uram, mert hallja a te szolgád. Ugye a mi megnyílásunk is lehet ez a szemlélőimádság megkezdésekor, megnyitjuk a szívünket Isten felé, szólj Uram, ahogy jónak látod, mert a te szolgád szeretné meghallani kimondás nélkül, valóságos fizikai hang nélkül is a te hangodat. Királyok könyvében Illés a szív megtérésére hív, az ő arcát keresi. És ez az Illés aztán a szöveg szerint nem a hegyeket felforgató és sziklákat összezúzó szélvészben, nem is a földrengésben, de nem is a tűzben, tehát nem ezekben a markáns, dinamikus jelekben, hanem az eredeti szöveg szerint enyhe szellő susogásában találkozik Istennel, ismeri fel Istent. A zsoltárokban sok egyéb mellett az a tapasztalat szűrődhet le a számunkra, hogy az imádkozó ember számára jó dolog lelki felemelkedést, lelki töltekezést okoz az Isten jelenlétében való lét. Minden egyéb nélkül, kérés nélkül, hálaadás nélkül önmagában a létezés öröme az Istennel való tartózkodás jegyében, és még talán egy kis apró momentum, ugyancsak a Zsoltárok könyvéből, ahol azt olvashatjuk, hogy az arcod világosságában látom meg én arcomat, magyarán, és erről lesz a későbben is szó, az Istenhez való közeledésünk és az önmagunkhoz való közeledésünk között összefüggés van. Minél inkább Istennek a fénye világítja be a lelkünk mélyét, annál inkább magunkat is felismerjük, magunkhoz is közeledünk így az imádságos életben. Jézus népe imádságába lép bele, abban él, ebben a zsidó közegben, itt látják az ő tanítványai, hogy hogyan imádkozik ő, és kérik, hogy tanítsa őket imádkozni. És egy nagyon fontos hasonlóság, hogy mi magunk is a fiút szemlélődő imádság csendjében, szemlélve a fiút, jutunk közelebb az atyához, ismerjük meg egyre mélyebben az atyát. Az Úr Jézus a nyilvános működése megkezdése előtt 40 napot tölt el a sivatagban, visszavonul magányba, a külső világnak az ingereitől elszakadva, de ugyanez történik aztán a hagyomány szerint a későbbiekben Pál apostollal is, aki Arábia sivatagjába vonul vissza a szolgálatba állása előtt. Jézus Krisztus az út az atyához, az imádságban is rajta keresztül, ő általa és ő vele haladunk az atyához. És ez az út, ez az ő életében is megmutatkozóan, az ő imádságos életében is megmutatkozóan küzdelmes és kitartást igénylő út. Itt két példázatra szeretném felhívni a figyelmet. Az egyik az alkalmatlankodó barát, a Lukács 11-ben, ahol igenis a kitartásra fókuszálhatunk, az elkötelezettségre, arra, hogy ne hagyjuk abba a kéréseinket, az Istenhez fordulásunkat, a szemlélődés csendjében sem. Illetőleg a másik az alázat, ami fokozottan megjelenik az imádságban való kitartás tekintetében, itt pedig a Lukács 18-nak a vámos alázata az, ami kapaszkodó segítséget nyújthat nekünk, neked, kedves imádkozni akaró testvérem, hogy kitartsál az imádság csendjében.
Akkor Jézusról beszélünk az imádsággal összefüggésben, akkor fel kell hívni a figyelmet arra a fontos körülményre, hogy Jézus neve maga egy imádságot fejez ki a mi számunkra. Hiszen tudjuk Pál apostol leveleiből, hogy senki sem mondhatja, hogy Jézus az Úr, csak a Szentlélek által. Magyarán, amikor Jézus nevét kimondjuk, akár hangtalanul magunkban, akkor ez azt jelenti, hogy ez a Szentlélek hatására történik, magyarán a Szentlélek munkálkodik bennünk. Jézus nevének kimondása egyidejűleg az is a világos üzenete, egyértelmű jele, hogy Isten bennünk van, Isten munkálkodik bennünk. Ezért külön teológiai megközelítése van annak, hogy a Jézus név, szent névnek a kimondása és az Istennek a jelenléte között milyen szoros, szinte megbonthatatlan összefüggés van. A név kimondás Istennek a jelenlétét magát teszi bizonyossá az életünkben. És hát azért egy kis kitérőt engedtessék meg, hogy tegyek a köszöntésünk felé. Végig gondoljuk-e ezt, tehát az isteni névnek a kimondásának a mélységét, magasságát, az, hogy az isteni név kimondása maga Isten jelen valóságáról tesz tanúbizonyságot a számunkra, amikor köszöntjük egymást. Dicsértessék a Jézus Krisztus, mondjuk egymásnak. Jobban tesszük, jól tesszük tehát, és jobban tesszük, hogyha ezt a köszöntést a maga mélységében, ajándék mi voltában mondjuk ki egymás számára, tudva azt, hogy ezáltal Istent hívjuk segítségül, Istent dicsőítjük, őt valljuk meg. Az Úrnak a tanítása, tanítói szolgálata a csenddel és a meghallgatással, a csendben megvalósuló elképzeléseinkkel, vágyainknak a teljesülésével összefüggésben is mély tanításokat hordoz a számunkra, hiszen megtanulhatjuk a Márk 5-ben a vérfolyásos asszony történetéből, hogy a ki nem mondott ima is megvalósul. Az abban megfogadott kérés is megvalósulhat, hiszen a vérfolyásos asszony ki nem mondott imája is teljesült, valóságá vált. Ugyanakkor még egy lépéssel tovább menve, az ki nem gondolt, el nem gondolt imádság is valóra válhat, hiszen a Márk 2-ben a béna hordozóinak a hite eredményezte a testvérüknek, a betegnek a gyógyulását. Az el nem gondolt ima vezethet üdvösségre, akár. És ez szorosan összefügg Pál apostolnak az Efezusbeliekhez írott levelében megfogalmazott nagyon fontos gondolatával, ami a szemüldimádsággal összefüggésben nagy súllyal esik latba, hogy Isten a bennünk működő erővel bármit megtehet, azon felül is, amit kérünk vagy megértünk. Magyarán Istennek az ereje, a dinamisz, ami bennünk munkál, a lélek ereje, nincsen semmilyen formában kötve a mi tudati gondolkodásbeli tevékenységünkhöz. Nem kell elgondolnunk bármit, nem kell tudnunk róla. Isten az imádságban pontosan azt és úgy nyújtja az imádkozó felé, amire az imádkozónak a leginkább szüksége van. Tehát sem kérnünk nem szükséges, sem megértenünk nem szükséges. És Isten azzal ajándékoz meg, ami a mi számunkra a legmegfelelőbb, ami a számunkra a legalkalmasabb. Arra buzdítom tehát mindannyiunkat, hogy tartson ki a következő héten is a napi 30 perces csendben, csendes imádságban. Legyünk olyan alázatosak, mint amilyen Mózes volt, és próbáljunk a csendben úgy oda hallgatni Isten lelkének a bennünk való megmozdulására, mint ahogy Illés tette azt. Hiszen tudhatjuk, hogy meghallani csak azt tud, aki tud hallgatni. Tehát amikor a hétköznapjai során a jövő héten csend van, tehát nincsenek zajok, akkor próbálj egy picikét a csend mögé odafordulni. Mi lehet abban a csendben? Mi van a mögött a csend mögött? És ezt a hétköznapi teendőink során is érdemes erre ránézni, hogy ez a csendre való odahallgatás, a csendbe való megállás egy pillanatra és a mögé hallgatás hogyan hat az emberekkel való kapcsolatunkra, hogyan hat a saját magunkkal való kapcsolatunkra, ha egy picikét a napok eseményének a sodrában megállunk és elidőzünk, odafordulunk, odafigyelünk a csendre. Javasolnám, hogy a elkövetkezendő héten egy picikét formáljuk át, alakítsuk át a bibliaolvasási gyakorlatunkat. Amikor a napi igét olvassuk el az evangéliumból, akkor egy picikét
elmélkedjünk utána, ne csak elolvassuk, hanem szálljunk rá egy kicsi időt az elmélkedésre, és utána menjünk bele a szemlélődésnek a csendjébe. Tehát legyen egy kis olvasás, utána egy kis meditáció, elmélkedés a szöveg fölött, és utána menjünk bele a csendes imába. Illetőleg a javaslatom az az, hogy a Szentmisén való részvételünket is a napi csendnek a kicsit kiterjesztő megközelítésével próbáljuk megvalósítani. Hiszen a Szentmisében több lehetőség is adódik a szent csend megtartására. Hogyan éljük meg ezt a csendet a igehirdetés után, a prédikáció utáni csendet, az átváltoztatás csendjét, milyen belső tapasztalatot hordoz ez a számunkra, hogyan tudjuk így a csenden keresztül közelíteni a Szentmisének az egyes részeit, eseményeit, vagy akár az áldozásban való részvétel után, miután a ostját magunkhoz vettük, ott is csendes belső imában fordulhatunk az Isten jelenlétében. Javaslom tehát, hogy tartsunk ki, folytassuk a napi 30 perces imádságot. Az imádság kezdetén a Jézus imával hívhatjuk segítségül az Urat, növekedjen bennünk, foglalja el az őt csak megillető helyet. A Jézus imát napközben is, amikor adódik lehetőségünk és eszünkbe ötlik, hogy Isten gyermeke vagyok napközben is, nem csak az imádságos életben, hanem a munkatevékenységem, egyéb tevékenységem körében is el lehet kezdeni akkor is mondogatni magunkban a Jézus imát, és a legfontosabb, minden nap reggel ugyanabban az időpontban tessék a 30 perces csendes, szemlélődő imádságot Isten jelenlétében elvégezni, megtenni, bízva abban, hogy a Szentlélek kegyelméből az Úr Jézus Krisztus növekedik a szíved mélyén, a lelkedben.